Minecraft és egyéb játékok. Sziasztok, én It's Attila vagyok, és ez a Óval sem árt a Survivor 4. évadának 3. része. Itt van velem Ice Wolf 9093. Csak most, csak nektek. Sziasztok! Magyarország. Amit látom, nyugvó óra tért. Na. Igen, nyugvó órát ért, igen. Szóval valaki alszik, valaki kilép. Aki előbb rá tud nyomni az ágyra. Gondolom az advancement miatt kellett csak. Ilyet is. Szerintem ebből a játékból te már kiestél. De ez nem Bedwars. Ja? Akkor miért hívtál? Mert hát ha csinálsz ágyat, akkor lehet Bedwars. Mindegy, lopok a vasatokból. Most, hogy így megjöttem. Ja igen, direkt neked raktam ki az összeset kemencéből. Jó hírt, azt hittem, hogy csináltam egy nadrágot úgy, hogy már van, de nem. Nem gondoltál rám? Na hát az milyen vagy? Oké. Full offset. És akkor valamit csinálok a Hunor meg az Ápnak is. Nekik szükségük lesz van. Ja igen, itt nincs keep inventory, gondolom egyértelmű. Micsoda? Nem csak iskedek. Na, köszi az összes vasatokat. Én ezt dobtam. Nagyon hova rakjam? Ide. Sarokba. És te még nem tudod, hogy mik volt az előző részekben. Mert még meg se vágtam. Még sincs a csatornán, amikor ezt fölvesszük. Rögtön, ahogy leásott az áron, ott lent találtunk egy NPC bányát. De az... mint úgy emlékeznék, hogy nem teljesen fosztottuk még ki. Aha. De látom, nincsen szeletek. De itt van nálam 50 darab. Na, csinálsz nekem fákját? Akkor én nem megyek, leboxolom ott az élőlényeket. Én meg addig... valamit keresek itt. Valamit tennivalót a felszínen. 64 elég lesz? Tökéletes. Jó. Már annyit nem tudok. Ja. De 64-et. házat se csináltatok, semmi? Nézd a vályat. Itt alatt? Hogyan? Erre itt a fákja? Jó van, csak megnéztem, hát. Úgyse ehhez megyek. Na. Ó, tojtatott tojást. Nem volt minőségi, sajnálom. Majdnem kiszökött. Hol mondtad az NPC bányát? Várj, ez melyik bánya? Ez a Hunor bányája? Ott nincs. Erre, ahol az Áron bányászott. Onnan tudjam, hogy hol bányászott. Még meg se vágtad, még ki se raktad a videót, onnan tudjam, Atika. Pedig én már azt hittem, hogy telepítettél valami megfigyelő programot a laptopra, de Persze, csalódtam. persze, behekkeltelek, nem? Egyből minden rosszat elmondasz. Nem szedett ki innen semmit? Hát nem látom itt a vas. Vas. Olyat is ott hagytak. Miért van az, hogy te még nem értél ide? Ja, hogy itt vagy alattam. Itt vagyok alattam, Hogy nem tudom, mentél el már mellettem? csalok.
Mert hát nem hiszem, hogy tudni fogod az utat a bányáig. Hallok egy ilyen Jó, itt van. Ebből box lesz. Meg olyan ügyes voltam, hogy nem hoztam kaját. Nem dobott semmit az Enderman. Na de itt van egy ládás csille. Ja, de ezt már megtaláltam. Át lettek kosztumizálva a denevérek? Persze. Már egy éve. Igen. Miért nem tudok róla? Mert nem vagy Batman. Mi nem vagyok? Batman. Ja, igaz. Pedig hasonló a hangod. Te most egy sötét lovakhoz hasonlítasz? Hát, de csak a sötétben sötét. Te most lefeketizted? Jó, na, ebben nem még bele. Én meg már Hogy lehet az, hogy nem... Honnan Hogy jöttem? lehet azt... Hát figyelj, felásolsz magad. Ó, hogy lehet ez az, a hogy- kijárat? Jó, megvan. Na Hogy lehet mondhatod. az, hogy az... Ja, Attila? hogy sikerült? Mit? Ez már különleges képesség kéne, hogy legyen. Ennyire tökéletesen sikerül egyszerre beszélni. Hogy lehet, Na de hogy mondhatod. azt mondtad, hogy a Hunor nem ásta ki, nem ásott ki semmit, közben nem találok semmit. Mert kiásott valamit, csak nem mindent akart. Aha, Ez magyarul ilyen válogatós. munka. Ja. Aha. Én most lejjebb mentem, de itt annyian vannak. Na, itt már megint havazik. Nagyon jól fog nézni a videóba. És ezt Van azért olyan, mondom, hogy nem havazik. mert nagyon pixeles lesz az egész. Eléggé elrontja a bitrátát. Ami nem tudom micsoda, csak ezt szokták mondani. Értem. Ideges leszek a makrok. Én meg a szomorú. Jó, most melyik rosszabb? Mérges vagy a szomorú? És mi van, ha egyszer? Szomorúan mérges? Hát figyelj. Van olyan? Van. Persze, hogy van. Van egy ilyen nagyon menő ábra, ami rajta vannak a főérzelmek, meg azoknak a keverék. Aha. Depresszió miből áll? Melyik ezekből a főcsoportokból? Nem tudom, hogy rajta van-e, az valami betegség, nem valami érzelem. De a szorongás, azt tudom, hogy rajta van. És az miből áll? Sok dologból.
Félelem, nem? Vagy nem? Hát az biztos. Félelem, idegesség. Úgy hirtelen azt hittem, hogy a Jó, Inside Out-ból idézelte. Hát úgy arról jutott eszembe, hogy azt láttam, és így rákerestem az érzelmekre. Na de amúgy éjszaka van, szóval. 1 per És mire fear akarsz utalni ezzel? sleeping. Jó, szabad Mi szabad? a pálya. A fája szabad. Jó, akkor végre valami kaját is keresek. Úgy látom, itt egy sincs. Vagyis egy. Ó, van 2 kenyér is. Ez nem sokra elég. Jaj. Szóval... keresek megint élelmet. Én már megpróbálok keresni gyémántot. Hallod? Kellett mondani. Ja, amúgy mindenkinek, aki nézi, ajánlani tudom csak az első 3 évadot, mert hát onnan lehet igazán megtudni, hogy miről szól ez a sorozat. De amúgy nem Az sok, biztos. ilyen 37 rész, csak változó hosszúságban, ilyen 4-től 30 percig. Nem tudom, én is rég láttam már, megjött hozzá kettő. Mert azért, ha választani kéne, hogy valaki végignéz egy Netflix sorozatot, vagy óval sem ártott, akkor de mégiscsak ez az izgalmasabb. Igen, igen. A harmadik zsákutcába megyek be. És ott nincsenek kirakva ilyen T betűs táblák, hogy zsákutca. De sajnos csak nem tudok olvasni tőle. Nem tanultam meg olvasni, azt mindig ebbe a hibába be kell dőlnöm. Ja igen, amúgy első részben ugye az Áron volt, és ő vele úgy beszéltem, hogy az én mikrofonomon át hallatszódott, de utólag, ahogy megnéztem, hát elég halk volt, szóval majd feliratozni fogom újra. Aztán amikor a Hunorral beszéltem, ott már úgy, hogy közben Messengeren is, ott is halkabbra raktam, mint akartam, szóval ott is lesz majd felirat, de amikor legközelebb lesz valamelyikük, akkor remélem már működni fog rendesen. Mert most... Ja, amúgy meghalt, most nézem. Nem, csak kicsit elaludtam, tudod. Nem ébredtem fel. Időben. Hát szerintem elnézi a főnök. Milyen főnök? Ő is szokott aludni. Hetente egyszer. Hónaponta egyszer. Erre. Mi merre? Horgászni is jó lenne. Botat van. Lehet, hogy van fonál is. A víz az megfagy, de fákjával nem fog. Amúgy nem fog neked, én nem fogok neked hazudni, eltévedtem.
Várjunk? Nem? Megvan. Talán meg lesz, hogy hol vannak a cuccaim. Amúgy melyik videóban voltál benne utoljára? Mármint nem a kifli Szerinted voltos. én tudom. Mert ott Nem, a nem házad tudom. volt. Szerintem a verzió hódítók. Tudod? Hát igen. Tudod, bejött a karrier. Egyszer voltam benne. Bejött a karrier. Nem tudok mit csinálni. Ja, most már csak a nagy filmekben mész. Hát persze. És amúgy hány millió dolláros volt a szerződés a Óval sem ártal? Ide bejöjj. Tényleg még a pénzt nem adtad oda a fizetést, hát. Hát csak ha befut a sorozat. Itt nincs ilyen. Ki kell fizetni a kaszkadőröket. Jaj. Ne. Majdnem megöltem a malacot, úgyhogy ott van a kis malac is. De szerencsére csak egyszer ütöttem meg karddal, nem halt meg. Persze. Na de itt ennek nem látok egy bébit, akarom mondani borjút. Fel kéne jutnom. Mi nem lesz egyszerű. Aztán most visszamegyek, elkezdtem a mezőgazdaságot is. Megint havasrókák. Pici is van. Majd olyant akarok hozni. Látskék közelébe. Ó, ott van az a földtorony, ahol elmenekültem éjjel, valamelyik éjjel, amikor még nem volt egy. Akkor már Persze. tudom, hol vagyok. Aha, itt van egy pampam. Sok pampam. Tényleg, te ilyeneket találsz? Ja, igen, most megcsinálták azt, hogy ilyen palackban adják oda azt a potion-t. Az Igen. effektet. De úgy ez egy jó döntés. Várjunk és akkor... Na most nem a föld alatt vagy, gondolom. Nem. Találtam egy iglút amúgy. Az egyetlen egy Mhm. érdekes dolog, amit a hóba találni fogunk. Vagy várjál, itt hát falu is, nem? A vasbályomban. Valamelyik vasbályomban van. Igen. Van. Meg ez. Itt van egy félig kész Nether portál. Jó, hogy mindent azt talál meg, akinek nem is látjuk a képernyőjét. De azért fényképeket csinálsz róla. Nem. A nagy kirándulásról. Nem. Atikám, el kell menned felfedezni a világodat. Én azt látom ebben. Éhesen nem lehet. Az a baj. Ne legyél éhes. Ki vagy, ha éhes vagy. Mondjál egy koordinátát, mert én eltévedtem egyébként. Ja, persze, hogy mondok. Tényleg. Na, szúnyálok egy... Mi a csuda volt ez? Konkrétan meglőtt egy csontváz, lefeküdtem és kipatrogtam az ágyból. Ez videón nagyon érdekesen fog kinézni. Én lőttelek magam. Ilyet még nem láttam. Ja, hogy te voltál? Akkor Én láttad lőttelek is, hogy nézett ki. Várj, most te alszol? Tessék? Tessék? Jó, hogy van Mondtad, neked hogy is mit? ágyad. Azt hittem valami Igen. ultra menő bugot találtunk. Igen, behekkeltem a játékot egy Igen, időben. hogy kössz engem az ágyból és te meg lefekszel. Én meg a földön lealszok. Alap, nem?
A vendégeket előbb előre engedjük az ágyba, nem? Igen, így van. Egyeseknél biztos. Várját, csinálok még ládát. Úgyhogy, ja. Jó. Ez még nem elég hosszú sor, meg tudjuk növelni. Persze, még növeljük. Még nem elég hosszú. Itt tovább kell tartania. Így. Jó, akkor én szerintem elkezdem a házat építeni. A Igen. háza mat. Igen. Bocsánat. Mert az is egy hóval sem árt a Survivor. Hagyomány, hogy mindenki külön házba lakik. Drága egy ház, egy albérlet bőven elég. Megépítjük a házat és kibéreljük. Egy ilyen Én megépítem neked a házat, de emeletes. akkor kell fizetned. panelház. Vagy ahogy Persze építsünk szeretnék egy hívni, panelházat, nem ide? egy ilyen magnum, vagy mi az? Az. Ebből építsünk panelt a közepén, nem? Miért most kaptam meg a gyémánt? Azt ment. Mert még nem vagy gyémántotok. Jó, hogy ezt leszerezted? Ezt én szereztem. Ja. Meg se köszöntöd. Hát de, kösz. Nekem inkább egy fontosabb kérdésem van. Egy házban akarsz aludni? Vagy külön-külön? Melyik egyház? Ati, mindjárt rátfutok a karddal. Jó lesz. Hát én külön. De amíg nem építem meg a házam, addig szabad alatt. Azt hiszem. És lehet, hogy Amúgy építek mellékesen az öcsém letelt a házát. 30 perc. 30 perc. Nem baj, úgy történt még semmi izgalmas. Legalábbis velem. Azon kívül, hogy lementem kajáért. Jó. Oké. Kis boltba. Az is lehet, hogy 2 részt felveszünk, ki tudja. Felveszünk 2 részt? Aha, a másodikban elkezdtem a házat. Ebben meg farmolok egy kicsit, hát ilyen chilles. Ez ilyen bemutatkozás. De akkor csináljunk egy Az a Milán. azt a részt. Csináljunk ahhoz a részt, ez egy elköszönés azért. Persze, Adjuk a hát módja. lesz. Azért ne azt várt tőlem, hogy 6 év videózás után annyi a kiköszönés, hogy így valamit csinálok és egy így vége. Azt adnám amúgy. Lehet, hogy megtalálom annál a részén, ahol ott a másik. Hogy amikor Tényleg amúgy az öcsédnek mi a... köszönés van, akkor amikor köszön a Tamás, így vége a videónak. Egy ilyen... Oké, császtok. Ennyi. Nem csak annyi, hogy mondom, hogy köszönjük, hogy itt voltatok erre a részre is, és ne felejtjétek. Hóval sem árt a Survivor, és akkor Tamás köszönnek, és akkor amint mondom, levágom. De úgy, hogy még annyi hallatszódjon, hogy a Tamás elkezd beszélni. Imádom. Miért nem futottatok még be? Nem tudom. Ma már túl igényesek az emberek. Persze, egyből az ember. Az emberiség. Ez a Már társadalom. emberiség. Társadalom. Egyre jobb. Pedig ezek az igazi jó videók, amik ilyen kézművesek, nincsenek túlvágva. Nem annyira... Ez nem lesz, ez nem lesz. Azért vágni fogom. Ilyen 20 perces videót is kb. 2 óra. Megvágni. Ez nem Mikorra mindenki akarod tenni a... Hát megnézd meg a videót szerkesztő. Úgy van, hogy amit használtam, az a Filmora De 13. Nem úgy mondom. Mikor akarod lezárni ezt a részt? Mindjárt előttetek már magot. A pénzpáról.
Miből legyen padló? Ezeket gyors lerakom, aztán elmondok már egy másik történetet. Ezeket nem vagyok benne a videóban, természetesen. Miért? Csak azt remélem, hogy leszek annyira ügyes, hogy miközben végignézem, észreveszem, hogy miről beszélek, és hogy nehogy már az YouTube-on legyen az, hogy arról beszélek, hogy na, alszanak, akkor aludjunk egyet. Mi? Mondom, este ledék, aludjunk egyet. De nem áll. Nem vagyok ott. Nem? Nem. Mindjárt visszamegyek. Akkor Eljöttem hókat. bye. Nem. Soha jön Most futok Twitter. vissza, várjál. Ott Úgy szó majd bűven. ezekből a fehér rókákból akarok hozni. Ti megint tojtatok? Ó, semmi. Semmi Milyen van. érdekes nyúl. Fekete-fehér mintás. Úgy tudod, mi ebbe az advancement-be az érdekes, ez a papagájok és denevérek? Ez a szaporításos, amit most megkaptam. Az, hogy se a papagájokat, se a denevéreket nem lehet szaporítani. Milyen kapori vagy tatori vagy micsoda? Hát ez az advancement, amikor mobot szaporít. Ez a papagájok és denevérek. Biztos. Vagy magyarul más a neve? Igen. Miért most mit írt ki neked? A legutolsó? Romantikus vacsora. Ja. Hát annak angolul az a neve, hogy Parrot and the Bat. Szóval papagájok és denevérek. És az pont az a kettő állat, amit nem lehet szaporítani. Ne idd azt, hogy véletlen. Miből csinálja meg a padlót? Padló... Vödör. Kell nekem. Jó, akkor lemegyek. Nincs vasunk? Egy árva vas. De, úgy van Nincs, kettő nyers. kivasunk sincs. Sicsra. Üveg. Azt nem kérem. De miért így terjedtek, hogy egy vasunk sincs? Jobb lenne, hogyha egy vas rögünk sincs. Egy Most vas nem? atomunk sincs. Egy vas blokkunk sincs. Egy vasasunk sincs. Na. Azért a határokat húzzuk be. Erre nem számítottál. De az a baj számítottam. Úgy, mint a skibitire. Azt elkezdek lefelé ásni. Elérek egy bizonyos szintet. Víz. Na szóval az egyik történet, amit még nem mondtam el, ez múlt hétvégén volt, szerintem, hogy egyik éjjel azt álmodtam, hogy nézek egy ilyen Bird videót, az egy ilyen pixeles Isten szimulátor játék, amiben egy élőlényeket terakja meg és a többi. Videóm is van róla. Na szóval egy Workbox videót néztem, amiben egy olyan moddal, vagyis leírtam neki kommentbe, hogy csináljon egy olyan videót, amiben az összes olyan modot berakja, amiben ilyen új ilyen emberi lények kerülnek be. Mert a külön a videókról
külön-külön a modokról láttam a videót a valóságban. És az álomban leírtam, hogy legyen egy olyan, amiben mind a 3 ilyen új élőlényes mod bent van. Aztán fölkeltem, másnap írja a YouTube, hogy first box but I added all mods with new humans. Szóval, hogy konkrétan az a videó került ki, amit álmodtam. I see. És bizonyítékom is van, legalábbis a videóról, Na jó, hagyjál. álmomról. Azt nem fényképeztem le. Miért nem? Nem volt elég a hely. Én igazából lejöttem ilyen üzét szedni. Ilyen zúzott mély pala. Az jó mélyen van. Úristen, very deep. Úgy tök jól meg lehetett oldani az utat. Ugye volt a víz, lefogtam, leengedtem. Na megvan a vödör. Mihez kell neked vödör? Ja. Jó. A víz. És ide egy fákját, hogy elkezdjen olvadni. Na, amúgy így szerintem pont tökéletes méretű lesz a házad. Köszönöm. És Hol most emeletes. jöttem vissza? Lehet, később csinálok ide is egy liftet. Ember, most jövök a bányából. Bro. Na, hol legyen a farm? Legyen itt. Jaj, ezt kicsit elrontottam. Ó, jó. Még egy vödör vissza? Nem kell. Ez így elég lesz. Jó. Akkor le is rakom a magokat. Tökéletes. Még szedek egy párat. Kaját kérsz? Én mindig. Jó. Rakok félre a szekrényedben. Szekrényemben. Egyre jobb. Van ott desszertnek egy pár hógolyó. És megint havazzik. Ezzel nem tudom miért lepődök meg. Amikor itt kb. -20 fok van. Nem tud békén hagyni a mongó. Nyáron amúgy egy csomó mangós ékrémet ettem. Mondd még egyszer? Nyáron egy csomó mangós ékrémet ettem. Mangó ízű. Te nem szégyelled magad? De volt citrom ízű is. És inkább a mongósat tetted? De mind a kettő. Még narancsosat is. Na jó, én nem ismerlek. Még focilabda ízűt is. Nem jó fog. Ami úgy néz ki, mint egy focilabda. Az nem biztos, hogy olyan íze is van. De tényleg még a széklákat is el tudom ültetni. Hoztam fel tök magot. Magó. Zsír. Na, már várom azt a tök magot. Az még nem is volt nekünk. Ennyi Ott van formál van. házában. Akkor megcsinálok horgászpotot. Jó, én szerintem befejezem a házamnak a padlóját, szerintem végezzünk ezzel a résszel. Rendben, én eddig horgászgatok. Vajon mit lehet kifogni ilyen hidegbe? Jégcsapot? Nem, halat. Fóka. Pingvin sincs. Hogy van? De jó. Így amúgy pingvin, amúgy adnám. Nem, itt csak jegesmedve, meg ilyen havas nyúl, meg havasó. Még a Minecraft horgászat az egyik legkönnyebb a játékokban.
Mondjuk azon kívül csak a tárgyúveréset ismerem. Nem. Ez a tárgyúveréshez képest kutyakaja. Amúgy már van 3 tőkehal és 1 lazac. Jó. Itt talán jobban tudsz horgászni. Igen. Eddig jól megy a petszázlásom úgy. Ó, és akkor fogok egy rohadt húst. Nem szabad volna elkiáltanom magam. Na jó van, szerintem menjünk. Addig nézd meg, micsoda fogások vannak itt. A legjobb a piacon. Hát, mi ez itt? Na gyere, vigyázz. Szép. Úgy itt is elköszöntünk, nem? Jaj, Itt a házam előtt. megölöm. Vagy már nem. Ó, empati. Én is segítek. Ha már én okoztam, vagyis a creeper volt. Amúgy van ásóm is. Nem baj. Kézi emberek vagyunk. Hogy? Kézi emberek. Na gyere, menjünk. Remélem már kinő lett ez a kis fenyő. Ebből lesz a karácsonyfa az osztályban. Ki kell nőni. Ó, onnan még jönnek. Páran. Végész szándékkal. Na jó, aludjunk. Ó, mennyi creeper van itt? Nem, és adjam. Hallod? Már harmadik fi. Gyere aludni. Már mindjárt reggel van. Minek alvás? Hogy ez is milyen furcsa, hogy a karakter az simán kibír alvás nélkül bármennyi idő. Azért alszik, mert nem szereti a szörnyekkel harcolást. De most semmi baja nem lesz attól, hogy nem alszik. Ugye? Ne. Többit már nem tudom vissza, nem mindegy. Yes. Ja, csak szólok, ezt a tornyot ne bontsd le. Ez egy emlékmű. Oké. Úgy képzeld a Bedrock Editionbe, mert ugye telefonos is az. És ugye abba volt hóval sem át, első évadon. Szóval ott abban tér el a hó, hogy ott mikor esik. Egyet ütöttem rá. Átod, megvédtelek, Attila. Lecsaptam. Szuper. Mi? Befagyott az egész? Na várj, ezt most ott kéne megoldani. Hogy kéne megoldani? Nem Igen. fedett részem? Ó, figyelj. Mindjárt meg lesz. Csak... Gyere. Hoppá. Ezt nem kellett volna. Az jó. Így miért nem jó? Ott pusztítok hátra. Jaj, nem. Most hosszú a fizet. Jó. Na, Kell tenni. köszönjük el. Papírot. Tudod mit? Ugorjál, úgy. Így már full éli. Várjál, még mindig kőkorban csinálok egy vasból. Nézd, az igazadom az enyémet. Várjál, én is csinálok egy pajzsot is. És köszi, hogy itt voltatok
a harmadik részre is. Ha tetszett, akkor örülök, ha nem, akkor lájkoljátok a videót, de azt akkor is lehet, ha tetszett. És ne felejtjétek, hóval sem árt a Survival. Pontosan? Azt ja, ez már a vége. Hóval sem árt a survival, true és true és téva.